Sziasztok! Ma egy olyan témáról lesz szó, ami szerintem mindannyiunkat érint, méghozzá elég mélyen. A brutálisan magas magyarországi élelmiszerárakról. Na de nem is húzom az időt, vágjunk is bele! Oké, mielőtt rátérnénk a 20 tippre, van itt egy nulladik, amit szerintem mindenki hallott már, irány Szlovákia bevásárolni. Sokan esküznek rá, hogy ez a tuti megoldás. De tényleg így van? Vagy ez csak egy városi legenda? Na, nézzük is meg. Na, és itt van a fekete-fehér valóság. Mert igen, az tény, hogy a sör meg a jéger olcsóbb a szomszédban, de nézzétek csak meg a jobboldali oszlopot. A list, a sertéscomb, a krumpli, a vaj, a tojás, a csirke, de tudjátok, a mindennapi dolgok, amikből főzünk, azok szinte mind olcsóbbak itthon. Szóval a lényeg az, hogy ezt a népszerű tévhitet most azt hiszem végleg eloszlathatjuk. És hogy miről lesz szó a következő percekben? Hát itt a haditerv. Először megnézzük, mekkora is a baj valójában, aztán jönnek a kőkemény, gyakorlati tippek, a tervezéstől egészen a hosszú távú szokásokig. Tartsatok velem! Rendben, kezdjük a hideg zuhánnyal. Mielőtt a megoldásokról beszélnénk, nézzük meg, mekkora is a probléma. Most jönnek a számok, amik megmutatják, mennyivel fizetünk többet ugyanazért a kosárnyi élelemért, mint pár éve. Kezdjük 2020-ban. A KSH adatai szerint akkoriban egy átlagos 4 fős magyar család havonta ennyit, 87 000 forintot költött élelmiszerre. Jegyezzük meg ezt a számot, mert ez lesz a viszonyítási alapunk. És ma ugyanez a család, ugyanazokkal a termékekkel a kosarában 2024-ben már nem 87 000, hanem 146 000 forintot hagyott ott a kasszánál. Hát a különbség, azt hiszem, elég döbbenetes. És ez mit jelent a fizetésünkhöz képest? Na, ez a grafikon tökéletesen megmutatja. Míg 2020-ban a medián nettó fizetésünk kb. 42%-a ment el kajára, 2023-ban az infláció csúcsán ez felkúszott majdnem a felére, 48%-ra. Most egy kicsit jobb a helyzet, de még mindig többet viszel az étel a pénzünkből, mint 4 évvel ezelőtt. Na, egy pillanatra kanyarodjunk vissza a szlovák bevásárlásra. Ahogy láttuk, a legtöbb dologért nem éri meg átmenni. Erről eszembe jut apám sztoria. A 2000-es évek elején, amikor még tényleg megérte, minden egyes szlovákiai útról hazahozott egy kapát. Komolyan, 6 kapa gyűlt össze otthon, mert azt hitte, a család majd kapálni fog. Hát, spoiler, nem kapáltunk. Na de akkor jöjjön a lényeg. A konkrét, gyakorlati tippek. Mert ahogy a dián is van, a csatát már azelőtt megnyerheted, hogy egyáltalán belépnél a bolt ajtaján, a spórolás ugyanis a fejben, a felkészüléssel kezdődik. És akkor itt is van rögtön az első 4 szuperfontos lépés. Az első, ír listát, és eszedbe ne jusson eltérni tőle. A második, nézz körül otthon a hűtőben, a kamrában, hogy mi van, használd fel, ami már megvan. A harmadik, és ez talán a legnehezebb, soha de soha ne menj éhesen vásárolni. Én is tudom, milyen az, hazafelé korog a gyomrom, és már is a kosárban landol egy péksüti. A negyedik tipp pedig, hogy próbálj meg hetente egyszer egy nagy bevásárlást csinálni, ne naponta szaladgálj a boltba. Sokkal kevesebb lesz a kísértés. És ez a pont el is vezet minket az 5. tipphez. Ne pazarolj! Döbbenetes belegondolni, hogy a világon megtermelt élelmiszer harmada a kukában végzi. Ha átnézed, mi van otthon, az nem csak a pénztárcádnak jó, hanem a bolygónak is. Ráadásul ma már szuper appok is vannak, mint például a Munch, amivel olcsóbban juthatsz hozzá olyan ételekhez, amiket amúgy kidobnának. Win-win. Oké, a lista megvan, tele a hasunk, irány a bolt. Most jön a következő szint, hogyan viselkedj profiként a sorok között, hogy túljárja a marketingesek eszén, akik mindenáron a te pénzedet akarják. A 6. tipp, az egyik legegyszerűbb és leghatékonyabb trükk. Válasz saját márkás termékeket. Hidd el, a minőségük legtöbbször semmivel sem rosszabb, mint az agyon reklámozott drága márkáké. A különbség a csili-vili csomagolás és a reklámköltség. És azt kifizeti meg? Hát te. A 7. tipp egy igazi bolt titok. Mindig nézz le és fel a polcokon. A boltok ugyanis a legdrágább, legnagyobb hasznot hozó termékeket teszik pont szemmagasságba. A jobb ajánlatok, az olcsóbb cuccok általában a legalsó vagy a legfelső polcokon lapulnak. Szóval hajolj le, nyújtózz fel, megéri. A 8. tipp. A kassa a végső csapda. Azok a csokik, rágók, cukorkák mind pszichológiai hadviselés részei. Azért vannak ott, hogy amíg sorban állsz, unatkozol, és bedobsz még valamit a kosárba. Ne hagyd magad, ragaszkodj a listádhoz, és nyertél.
És most jöjjön 5 tipp egy csapásra, gyorsan, de hatékonyan. A 9. ismerd a boltodat, hogy célirányosan menj, ne csak kószálj. A 10. ha csak pár dolog kell, vigyél kiskosarat, ne nagy kocsit, így fizikailag is kevesebb fér bele. 11. a polcon mindig nyúlj a leghátsó termékért, általában annak a legjobb a lejárati ideje. 12. szezonális zöldséget, gyümölcsöt vegyél, az mindig olcsóbb. Végül a 13. mielőtt indulsz, csekkold az online árfigyelő rendszert, hát ha valahol épp akció van. A 14. tipp, kerüld el a kényelmi adót. Mi ez? A legjobb példa a reszelt sajt. Ugyanaz a sajt, mint a tömb, csak valaki lereszelte helyetted. És ezért a 2 percnyi kényelemért te súlyos felárat fizetsz. Hát nem éri meg jobban otthon lereszelni? Dehogy nem. Rendben, a vásárláson túl vagyunk, de a spórolás nem itt ér véget. Most nézzük azokat a szokásokat, amik a mindennapjaidba beépítve hosszú távon hoznak igazán nagy megtakarítást. A 15. tipp pofon egyszerű. Tarts hetente egy húsmentes napot. A hús az egyik legdrágább tétel a bevásárlólistán. Ezzel nem csak a pénztárcádat kíméled, hanem az egészségednek is jót teszel. És akkor jöjjön az utolsó 4 igazán okos szokás. A 16. a tisztálkodó és tisztító szereket inkább drogériában vedd meg, általában olcsóbbak, mint a szupermarketben. A 17. a kuponok és hűségprogramok szuperek, de csak akkor, ha olyasmit veszel velük, amire tényleg szükséged van. A 18. ha van egy kis erkélyed, vagy akár csak egy ablakparkányod, termeszd saját fűszernövényeket. Egy cserép bazsalikom csodákra képes. A 19. pedig felejtsd el a drága cukros üdítőket. Egy jó minőségű szörből 10-szer annyi italt készíthetsz ugyanannyi pénzből. És ezzel el is jutottunk a 20. és talán mindközül a legfontosabb tipphez, ami az egésznek az alapja. Készíts költségvetést. Enélkül az összes többi csak próbálkozás. A költségvetés egy terv a pénzednek. Te mondod meg neki, hová menjen, nem pedig utólag csodálkozol, hogy hová tűnt. Ez az a keret, amihez az előző 19 tippet igazítani tudod. Szóval most ti jöttök. Itt van ez a 20 taktika. Nyilván nem kell mindent egyszerre elkezdeni, de arra kérlek titeket, hogy válasszatok ki egyet, csak egyetlen egyet, és azt próbáljátok ki már ezen a héten. Melyik lesz az?